Oké? Na gyere, akkor futunk egyet. Gyere, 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 futás! Gyere, nem oldod, gyere ide, gyere ide, gyere, gyere, gyere gyorsan! Gyere, gyerünk, nem te! Gyere, gyere gyorsan! Gyere, futás! Mindenki jön, csak tőle. Igen. Na gyere, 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 gyere gyorsan, gyere, erre menjünk. Futás, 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 gyere gyorsan, gyere! Nem akarod elmondani. Gyere arra vissza, gyere. Gyere, megijedsz, mikor futok, gyere gyorsan, gyere. Gyere, Hanyag, gyere, gyere. Tőlem jön. Gyere, gyere, már mindenki itt van. Igen. Még kicsit csaljam